És láttuk az első négy boldogmondást, amikről megállapítottuk, hogy azok ugye paradoxonok, vagyis arról szólnak, hogy mi nem a boldogság, és közben ugye hozzáteszi az írás, hogy mindezek, akik ilyen felette nem látszanak boldognak, hogy végül mégiscsak ők a boldogok. Azt is megbeszéltük, hogy a paradoxon ugye azt jelent egy olyan tanítói forma, amely arra szolgál, hogy egy látszólagos ellentmondással hökkentsen meg bennünket, majd ennek az ellentmondásnak a feloldása maga a tanítás. Ugye, ha összefoglaljuk, akkor mit is mond az írás ezekben a paradoxonokban? Boldogok a koldusok, igaz? Boldogok, akik gyászolnak. Boldogok a megalázottak. És boldogok, akik éheznek. Boldogok az éhezők. Hát ez ugye a paradoxon, az ember erre ránéz, minden eszébe jut, csak nem a boldogság. De éppen ez a dolognak a lényege. Ugye minden egyes sornak ugyanakkor van tanítása is, természetesen, hiszen mit jelent szellemben koldusnak lenni? Akik itt voltatok, segítsetek nekem egy kicsit. Mi is volt a hátterében ennek a szellemben koldusnak lenni? Mit mond Isten? Én a magasságban lakozom, de a megtört szívűvel is, igaz? Tehát tulajdonképpen megállapítottuk, szellemben koldusnak lenni, ez ugye a megtört szív. Tudom, hogy volt is ilyen kérdés talán. Tradicionális magyarázatban ugye a szellemi fogyatékosokat szokták ezzel a érteni, ki kell jelentenünk, hogy semmi közük nincsen a szellemi fogyatékosoknak, a szellemben koldusokhoz, ez teljesen félre menő magyarázat. Jó, ugye láttuk a gyászolókat is, emögött is van egy igény, mégpedig ugye az a bizonyos Ézsaiás 61, és hát általában elmondható, hogy ugye ezek a mesék, ugye két nagy kategóriába sorolhatók az ószövetségi igék, amik hátteret biztosítanak a boldogmondásoknak. Az egyik a vigasztalás könyvéből, az Ézsaiás prófétának a könyvéből vett fontos messiási szakaszok, mint a 61. rész, vagy mint a 65. rész. És a másik pedig, ami körül az egész témakör forog, ugye az az igazság, az igaznak a kérdése, amit héberül úgy mondunk, hogy Szaddik, ugye ez az igaz, és az igazság pedig a cedaká, és görögül pedig úgy mondtunk, hogy is mondtunk? Dikájosz, igaz, vagy dikájosz szüné, hogyha egy kicsit hosszabb formát használunk. És láttuk, hogy a cedaká a héber gondolkodásban olyan embert jelent, akit Isten elfogad, aki Isten nagyon szigorú bíróságán, úgy megy keresztül, hogy az róla a verdikt, hogy ez egy igaz ember, nincs benne hiba, nincs benne fedni való. Míg a dikájosz a görög gondolkodásban azt jelenti, hogy olyas valaki, aki az isteni harmóniába beleilleszkedik, összhangban van a teremtés rendjével. Tehát ugye ez a harmonikusan beleilleszkedni valamibe, ez a dikájosz. A cadik viszont azt egy olyan embert jelent, aki Isten összes paragrafusának megfelel, betölti a szabályokat, a törvényeket. És hát tudjuk, hogy ugye Izrael fiai, a törvény alatt levők ezt a caddikságot, ezt az igazságot a szabályok, a törvények betöltéséből keresték, Pál apostol is így utal rá, hogy hát ők nagyon keresték, hogy hogyan lehetnének igazak, de és emiatt a nagy szabálygyártás miatt tévesztették el azt, hogy ezt az igazságot csak hitből lehet betölteni. Ugye ez a Krisztusban való tannak, az apostoli tanításnak az alfája és az omegája, hogy megigazulni Isten előtt csak és kizárólag hit által, hitből lehet. És ennek az egész első fejezetnek, minden tanításának, a következő részeknek is a fő motívuma, a fő mondani valója az, hogy ki a cadik. Hát ez a kérdés rejlik igazán a dolgok mögött. Ugye a cadik zsoltárokban már láttuk, hogy a zsoltárokban, mint a féle profétikus énekekben, már pedzegetik ezt a kérdést, hogy ott nincs nagyon szó törvényről, meg szabályokról, hanem éppen ellenkezőleg a cadik zsoltárok, ugye melyek voltak ezek 15., 17., 34., 37., ugye ezeket nézegettük. Tehát ezek a zsoltárok, ezek már azt pedzegetik, hogy leginkább szűkíteni, vagy egyszerűsíteni igyekszenek a szabályokat és a törvényeket, és nem sokasítani a szabályokat és a törvényeket. És ezekben azt láttuk, hogy majd megnézzük, mert ugye ez a ma is fontos témánk, hiszen amik elő fognak keveredni, az mind a cadik zsoltárokból jönnek majd elő. Nekünk is érdemes majd megnézni őket, talán még egyszer, de
azt látjuk, hogy ezek a zsoltárok mind jellembeli tulajdonságokra mennek rá, és az igaz embernek a jellemét, az igaz embernek a viselkedését igyekszenek leírni, nem több, hanem kevesebb szabálya, és ilyen módon ugye előre mutatnak. Ugye tudjuk, hogy Isten adott 10 parancsolatot, Mózes által adott még 603-at, ugye legalábbis a rabbik szerint, amiről tudjuk, hogy abban azért van egy kis ravasság, ugye, hogy összesen 613 lehessen, ami a Tóra szónak a héber betűkből kiadódó száma, és akkor azért egy kicsit ugye bűvészkednek vele, hogy 613 legyen, de mindegy, fogadjuk egy 613-ban. Ezt a Csaddik zsoltárok leegyszerűsítik mondjuk 12-re, és az Új Szövetség pedig leegyszerűsíti 2-re, ami valójában 1, ugye mi ez a 2, szeresd az Urat, a te Istenedet, ez a nagy parancsolat, és a másik ehhez hasonló, szeresd fele barátodat, mint önmagadat. Mert tulajdonképpen az összes zsoltárt, parancsolatot, prófétát egyetlen szóba sűríti bele az Új Szövetség, az, hogy szeres. És a Csaddiknak lenni azt jelenti tehát, hogy hitből elnyerjük az igazságot Isten előtt, és az elnyert igazságból megtanulunk szeretni, és a szeretet által beleilleszkedünk mibe az isteni rendbe. A nagy kihívás tehát az, hogy miután Isten a hitünk által csaddikká tesz bennünket, csaddikként élve megtanuljuk úgy szeretni, ahogy Isten szeret, elsajátítsuk Isten természetének ezt a leglényegét, és ebből a szeretetből élve és cselekedve aztán beilleszkedjünk az isteni rendbe, harmóniába éljünk a teremtett dolgokkal. És azt is tudjuk, hogy ebben a világban nem tudunk, ha dikályosz vagy ebben a világban, nem tudsz a világgal harmóniába élni. Miért? Mert a világ ellenséges Istennel. És ha te istené vagy, a világ ellenséges lesz veled, és te is ellenséges leszel a világgal, igaz? Jézusra mondja, az övéi közé jött, de az övéi nem fogadták be őt, igaz? Ott ütközött a legnagyobb ellenállásban, ahol a leginkább az emberek úgy tartották, hogy ők ragaszkodnak a betűhöz, ragaszkodnak az Istennek az igéhez. Ezért Isten azt mondta, hogy ha téged csaddikká tesz a hited által, és amikor te megtanulsz szeretni úgy, ahogy Isten szeret, és ebből a szeretetből megtanulsz élni, hiszen így mondja az írás, igaz, hogy az ismeret az felfogalkodottá tesz, de szeretet által munkálkodó hit, az pedig felépít, tehát ez az, amire el akarja Isten, hogy jussunk. És ha ebből élünk, ebből cselekszünk, akkor összhangban leszünk Isten akaratával, csikorogni fogunk, a világból üldözni fognak, mi köpködni fogjuk a világot, a világ rugdosni fog bennünket, vagy mi taposunk a világ fején, ha úgy tetszik, ő pedig partosra a sarkunkat. De Isten azt mondta, hogy mindez nem azért van, mert erre a világra szánt bennünket, hogy ezzel a világgal legyünk harmóniában, hanem mivel az eljövendő világgal, az új éggel, az új földdel, amelyben igazság lakozik. Tehát ez ennek az egész témakörnek a lényege, és ez egy nagyon fontos kérdés. Ki a csaddik? Ki az, aki Isten volt igaz? És az egész hegyi beszél ugye ezzel foglalkozik. Na jó, akkor menjünk vissza ugye. Boldogok a megalázottak, ugye? Szelidek. Meg ismerjük mi valójában, de tudjuk, hogy ugye a Szent Paradékról megint nagyon sok ige szól, a szegényekről, akiket Isten karol fel és Isten elégít meg. Talán az Ézsaiás ugye 65-öt lehet mögé tenni, és ugye ez szintén ezzel az éhezőkkel is, hiszen ott ugye azt mondja az írás, hogy akik a bálványok után járnak, azok most örülnek, de akkor sírni fognak. Most tivornyáznak, de akkor éhezni és szomjazni fognak, az én szolgáim pedig meg fognak elégedni. Jó, nézzük meg akkor a második felét a történetnek. Ugye a boldogmondások második felére, ha ránézünk, akkor vajon mit lehet mondani erről? Boldogok, kik az irgalmasok, aztán boldogok a tiszta szívűek, aztán boldogok a béketeremtők, békecsinálók, igen, és boldogok az üldözöttek. Boldogok az üldözöttek, mégpedig akiket a megigazultságuk miatt, üldöznek. Tehát azért üldözik őket, mert csaddikok. Tehát nem csak úgy általában üldözik őket, hanem az oka az üldöztetésüknek az, hogy ők csaddikok. Igazak. Jó? Tehát nem az igazság miatt üldözik őket, mert a mi nyelvünkben mindig gond van ezzel az igazság témakörrel,
tehát nem az igaz valóság miatt, az alléteja miatt, hanem a dikályosz miatt. Hogy ők meg vannak igazulva, ebből a megigazultságból élnek, és hát ellenséges, ebből ellenségesek a világnak. A világ szemében ők olyanok, mint a paprikaspray, amivel felszerelték ugye mi szeretett rendőrségünket, csípik a szemüket egyszerűen az emberek, nehezen viselik el, majd ha az úr is akar rángja, akkor ezt Péter leveléből és Jakab leveléből kibontjuk még a mai napon. Na most, ha erre ránézünk, irgalmas, tiszta szív, békességre törekvő, vagy békes teremtő, és a caddikságuk miatt üldözöttek, ezek vajon mi foghatja egyben? Nézzük. Így van, tehát ezt tulajdonképpen azt kell mondjuk, hogy ugye ez a krisztusi természetnek a legfontosabb tulajdonságai lehetnek. Nyilván jelentősége van annak, hogy Jézus miért pont ezeket emeli ki. Hát kiemelhetne annyi minden más, hiszen ugye itt ülhetnénk reggelig és sorolhatnánk fel, hogy mi minden jellemző a krisztusi természetet. Mégis valamilyen rejtés oknál fogva az úr ugye ezeket a dolgokat emeli ki. Én azt mondanám, hogy azért, mert ezek mind olyan keresztényekre igazak, akik tényleg ezt nem csak úgy időnként beletrafálnak, hanem a karakterükből fakadóan irgalmasak, a karakterükből fakadóan tiszta szívűek, tehát nem csak úgy hébe-húba azok, hanem tényleg ez egy átformált természettel rendelkeznek, hogy tulajdonképpen ezeket az embereket lehet érett kereszténynek hívni. Miért? Miért? Mit jelent az, hogy irgalmasság? Ugye azt mondja a példabeszédek, hogy minden dolognál azt kell a leginkább kívánni, hogy az ember irgalmas legyen. Ugye Jakab, akit majd látni fogunk, hogy az ő levele épül fel leginkább a hegyi beszédre, és szinte pontról pontra elmagyarázza a hegyi beszédet a levelében, vagy sok helyen kitér rá. Ő ugye azt írja, hogy boldogok az irgalmasok, mondja a hegyi beszéd, mert ők irgalmasságot nyernek. Ő pedig azt mondja, hogy ne siessünk ítélkezni, hanem legyünk irgalmasok, mert az irgalmasság ugye dicsekedik az ítélettel szemben. Igen. Most mit jelent irgalmasnak lenni? Érdekes, hogy mind a héberben, mind a görögben a szó a rekeszizomból származik. Rehem. Amikor az embernek úgy elszorul a gyomra, tehát a rekeszizma úgy összehúzódik, elszorul a gyomra, nem félelmében vagy szorongásában, hanem azért, mert együtt érez, igaz? Tehát irgalmasság. Az irgalmasság, mit jelent az irgalmasság? Az, hogy az ember, amikor valakivel elengedő, valakivel megbocsájtó, akkor eljut egy pontra, hogy igazságos legyen. Ugye ez a caddikságnak egy fontos része, hogy igazságos legyen, szólnak abban az értelmében, hogy szeresse az igazságot, gyűlölje a gonoszságot. És az emberekhez mi sokszor ez alapján, a vélt vagy valós igazság alapján viszonyulunk, és azt mondjuk, hogy hát igen, meg mi kidekázzuk az embereket, és azt mondjuk, igen, ez jó, ez rossz, ezt jól csinálja, ez rosszul csinálja, ez gyarlóság benne, ez pedig jó dolog benne. És amikor így viszonyulunk az emberekhez, jó esetben igazságosak vagyunk az emberekkel, de nem vagyunk velük irgalmasak. Ugye az igazság, mondja szintén a példabeszédek, és az irgalmasság el ne hagyjanak téged soha, mondja a példabeszédek. Miért? Mert az igazság ebből a szempontból, ugye maga az ítélet, az lehet, hogy igaz, tehát lehet, hogy helyén való, az irgalmasság mégis több, mint az ítélet. Miért? Mert látja az embernek a hibáját. Látja az embernek a gyarlóságát, látja az embernek a bűnét, sőt, látja az embernek a gonoszságát, de mégis szereti, mégis könyörülni tud rajta, mégis a javát keresi, mégis a javát akarja, és nem azt, hogy büntessen. És az irgalmasság Istennek az egyik legfontosabb tulajdonsága. Gondoljatok csak arra, hogy mikor Isten bemutatkozik, mondjuk ugye Mózes kéri, hogy hadd lássa az Úrnak dicsőségét, és elvonul előtte az Úr, és mit kiált? Az Úr, irgalmas és kegyelmes Isten, ugye nagy irgalmasságú, aki megbocsájt és megáld ezer iziglen, de nem hagyja a bűnt büntetés nélkül. Tehát Istennek ez az irgalmas volta, és Istennek az irgalmassága, ez egy nagyon fontos igazság a Bibliában. Ugye el szoktam mondani pont azért, mert a mi szeretett karizmatikus irodalmunk azért tele van ezzel, hogy ilyen átok, meg olyan izé, hogy azért amikor erről beszélünk, akkor nézzük meg akár a 10 parancsolatot, és hogy Isten mit mond, harmad, negyed iziglen,
megbünteti azokat, akik őt gyűlöli, de ezer iziglen megáldja azokat, akik őt szeretik. Tehát a harmad, negyed iziglen áll szemben az ezer iziglennel. Mit akar ezzel nekünk ez a kép mondani? Az, hogy Istennek az irgalmazásra való hajlama annyival sokkal nagyobb, mint az ítéletre való hajlama. Isten egy igazságos Isten, és a szükséges nem riad vissza attól, hogy ítéljen, de Isten nem ítélni akar, hanem azt akarja, hogy az embereknek jó legyen, ugye, hogy ezért kell, hogy ő nem gyönyörködik a meghaló halálában, hanem abban gyönyörködik, hogy az emberek megtérjenek és éljenek. Szintén ugye, amikor a kegyelem esztendejéről van szó, az Ézsaiás próféta híres részéről, hogy Jézus felolvas, ugye azt mondja, eljöttem, hogy hirdessem az Úr kedves esztendejét, vagy a kegyelmének az esztendejét, és az ő bosszú állásának a napját. Itt is a kegyelem esztendeje van szembeállítva a bosszú állás napjával. Van bosszú állás? Van. Van ítélet? Van. De az egy nap, míg a kegyelemnek az ideje, az egy év. Tehát újból és újból látjuk, hogy Istennek a kegyelme, Isten nem ítélni akar, bár azt is világossá teszi, hogy ha szükséges, akkor ő nem riad vissza attól, hogy ítélje. De nem ítélni akar, a kegyelmezésre, az irgalmazásra, a megjobbításra való hajlama ezerszer nagyobb és sokkal-sokkal nagyobb, mint az ítéletre való hajlama. Nagyon sajnálatos az, hogy ugye a vallásban ez sokszor megfordul, és úgy tűnik, hogy Istennek ugye az ítélésre való hajlama az igen nagy, és hát úgy néha-néha hébe-hóba azért meg is könyörül. Ez nem így van, ezt a képet nem a Biblia festi elénk, hanem fordítva van, Isten abban gyönyörködik, ha könyörülhet, Isten abban gyönyörködik, ha jót tehet, és abban gyönyörködik, ha helyreállnak az emberek, egy megtérő, bűnösön nagyobb öröm van a mennyben, mint 99-en, aki igaz megtartja magát. Az irgalom tehát egy nagyon fontos isteni tulajdonság, mert túlmutat az igazságon. Látja az igazságot, nem vak. Tudja pontosan, hogy nem érdem szerint történt. Tudja pontosan, hogy bűn. Tudja pontosan, hogy gyarlóság, és mégis megindul, és mégis segít, és mégis jót tesz, és mégis felemel, és mégis szeret. De másik, ez a tiszta szívnek a kérdése, mi az, hogy tiszta szív? Mit értünk tiszta szív alatt, vagy kinek van ötlete? Becsületes, lelkiismeretes. Hát ugye azt is írtam, hogy jó lelkiismeret, de azt írtam, hogy tiszta szív. Tessék? Osztatlan a szíve. Igen, aztán? Mink van még? Itt értünk tiszta szív alatt. Nincsenek gonosz vágyai. Nincs benne hátsó szándék, vagy gonosz szándék. Így van, alapvetően ez a két vonulata van a tiszta szívnek, az, hogy őszinte egyenes. Ugye Péter így mondja, hogy képmutatás nélkül való, ugye emlékeztek az igére, hogy a szíveteket képmutatás nélkül való, atya fiúi, szeretetre tisztítva meg, igaz? Tehát az egyik, amitől a szívet meg kell tisztítani, ez a képmutatás, és hát nyilván, amitől a szívet meg kell tisztítani, ez a bűnnek a csalárdsága. Tehát a bűnnel szemben mi van a tiszta szívben? Ugye mondtuk, hogy a bűnnek nem a törvény az ellenszere, ugye emlékeztek még a bűnről szóló tanításra, hanem a hit, igaz? Mert mi a bűnnek a lényege, a magva, a gyökere, a hittetlenség, ezért a bűnnek az ellenszere a hit. Ugye így is olvassuk, amikor Péter beszél a pogányok megtéréséről, Isten hit által tisztította meg az ő szívüket. Tehát pontosan erről van szó, hogy amikor a szívben nincs bűn, nincs keménység, hanem hittel, Isten iránti hittel, Isten iránti bizalommal teljes, és ez tulajdonképpen ugyanaz, hogy a bűnmentességet jelent, amikor a keménység, a bűn nem keményíti a szívet, hiszen ugye a bűn, mint a hitetlenség, ugye, hiszen a Szentlélek, mikor eljön, megfedi a világot, bűn, megigazulás, ugye, caddikság, és ítélet dolgában, bűn dolgában, hogy nem hisznek bennem, caddikság dolgában, ugye az atyához megyek, és ítélet dolgában, hogy a világ a fejedelme ítélet alatt van. De miért is, hogy jön az ide, hogy Jézus az atya jobbjára jön, miközben ehhez a mi caddikságunknak? A caddikság dolgában, hogy én ugye az atyához megyek.
Ja, szószólag, de nem azért vagyunk szaddikok, mert mi azt meg tudjuk csinálni, hanem van egy nagy főpap az Isten háza felett. A Melchi Cadik, ugye a Melkisédek, aki Cadikságnak a királya, az igazságnak, a megigazolásnak a királya, és az ő igazságából nyerünk, az ő főpapi szolgálaton keresztül igazságot. Ugye ez Pál is azt mondja, nincs igazságom saját magamból, hanem van tulajdonított igazságom a hitem alapján, és ugye másik helyen pedig azt mondja, hogy Krisztus lett nekünk bölcsességül, meg mind, és többek között igazságul is. Tehát Krisztus igazságát nyerjük akkor, amikor hiszünk benne, és elfogadjuk. Jó, tehát ez a tiszta szív, ugye egyszer mentes a bűntől, és mentes a képutatástól. Ugye a képutatás bűn, igen, tulajdonképpen arról szól, hogy úgy csinál, mintha tiszta lenne a színe, de valójában mégsem az. Tehát a képutatás, mint kovász, ugyanolyan bűn, mint a bűnnek a kovásza. Tehát ugye a tiszta szív az, ami minden kovásztól, képutatástól, bűntől meg van szentelve, meg van tisztítva. Na, akkor van egy nehéz dolgunk, mi az, hogy béketeremtők? Békességre igyekvők. Hát ezt talán a legjobb, ha Jakabnál megnézzük, mert szinte szó szerint ugyanezt a kifejezést használja Jakab, és akkor ő kibontja ezt a béketeremtőt. Mindenesetre a béketeremtésről jut valami eszünk, hogy most a Káfort, meg ezeket felejtsük el. Ugye a Cati témakörről van szó, nem ilyen dolgokról. Ugye például azt mondja a Zsidó 12, hogy mindenki irányába kövessétek a szentséget és a békességet, amelyek nélkül senki sem látja meg az Istent. Ugye, tehát például érdekes dolog. Vagy szinte Róma 12 jó tanácsként azt mondja, hogy ami csak rajtatok áll, mindent tegyetek meg azért, hogy az emberekkel békességben élhessetek. Nézzük meg akkor Jakab apostol dolgára az egyszerű fordításból. Fogom olvasni, hogyan bontja ki ezt az egész béke hat testet. A harmadik rész végén, ugye az igazi bölcsességről van szó, felolvasom az egész szakaszt, aztán majd megnézzük a azt mondja Jakab 3.13-tól. Van közöttetek bölcses, értelmes ember? Mutassa meg a bölcsességét egész életével és olyan jó tettekkel, amiket szelídséggel vitt végbe. Ha ellenben keserű irigység és önzés van a szívetekben, ne dicsekedjetek a bölcsességetekkel. Az ilyen dicsekedés hazugság lenne, amely eltakarja, elfedi az igazságot. Az ilyen bölcsesség nem a mennyből jön, nem Istentől származik, nem a Szent Szellemtől, hanem a földről, sőt, gonosz szellemektől. Mert ahol irigység, féltékenység és önző törekvések uralkodnak, ott zűrzavar és mindenféle gonosz dolog is megtalálható. A mennyből, vagyis Istentől származó bölcsesség elsősorban tiszta, azután békeszerető. Ugye megtaláljuk ezt a két tulajdonságot, hogy tiszta és békeszerető. Figyelmes, kíméletes, megértő és nagyon irgalmas. Megtaláljuk a harmadikat is, igaz? Az ilyen bölcsesség sok jó gyümölcsöt terem, azon kívül igazságos, nem kivételez senkivel és őszinte. Akik békességet teremtenek, békességben vetnek el olyan magokat, amikből idővel az igazságosság gyümölcse terem, vagyis olyan dolgok, amelyek Isten számára kedvesek. Na hát, kik a béketeremtők? Megtudjuk Jakabtól, hogy a béketeremtők azok, akik vetnek. Mit vetnek? Olyan magokat, amelyből később igazság sarjad, igazság jön elő. Tehát a béketeremtők vetnek. Ugye rögtön eszünkbe jut valami, talán a Róma 10-re emlékeztek rá, hogy szívvel hiszünk az igazságban, és szájjal teszünk vallást az üdvösségre, vagy szívvel hiszünk, hogy szaddikok legyünk, és szájjal teszünk vallást, hogy a szaddikságunk üdvözítsen is. Pontosan úgy, ahogy Jakab itt a levelében tanítja, hogy a hit, ha nincsenek cselekedetei, akkor megholt önmagában. Tehát ha hiszel, akkor nagyon fontos, hogy ki is mond, meg is vald, mint a hitet cselekedetét, mert ezt hozza neked a szaddiksággal járó üdvösséget. És utána pedig azt mondja, ugye, hogyan hihetnének az emberek valamiről, amiről nem hallottak, és hogyan hallanának akkor, ha nem lennének olyanok, akiket
elküldtek azzal a céllal, hogy hirdessék az evangéliumot. És utána hoz egy idézetet, hogy mi szépek az öröm hír mondóknak, az evangélistáknak, ugye az evangélium hirdetőknek a lábai, igen, akik békességet hirdetnek, igaz? Vagyis kikről van szó, ugye a másik helyen, szintén a, most szombaton volt erről szó, hogy az Istenért járunk mi követségbe, és milyen követek vagyunk? A békesség, az Istennel való megbékéltetés szolgálatában állunk. Tehát ugye a béketeremtők, tehát magvakat vetnek el, amiből igazság származik, és a legfontosabb dolog az, hogy a béketeremtők olyan igazságokat hirdetnek, olyan evangéliumot, olyan örömhírt hirdetnek, amely két dologhoz vezet, az egyik, hogy megbékélteti az embereket Istennel, a másik pedig, hogy megbékélteti az embereket egymással. Ahhoz, hogy az ember béketeremtő legyen, hogy megnézzük megint Jakabnak ahogy kifejti ezt az egész történetet, az ugye azt mondja, hogy legyen tiszta, legyen békeszerető, legyen figyelmes, kíméletes, megértő és nagyon irgalmas. Nem is kicsit irgalmas, hanem nagyon irgalmas. Az ilyen bölcsesség sok jó gyümölcsöt terem, azon kívül igazságos, nem kivételez senkivel és őszinte, és ezek a tulajdonságok ugye olyan emberekre utalnak, akikben nincs hiúság, mert az ellentéte, ugye látjuk a nem felülvaló bölcsesség, mint irigység, hiúság és egyéb dolgok. És ahhoz, hogy az ember béketeremtő lehessen, ahhoz meg kell öldökölnie a földi tagjait, ugye a kivagyiságot, lásd ki nagyobb, ki az első, a hiúságot és ezeket a dolgokat. Mert amíg az emberben van hiúság, amíg az emberben van kérkedés, amíg az emberben van kiemelkedési vágy, amíg az emberben vannak olyan testi indulatok, amelyek őt nem szolgálvá teszik, addig mindig ki lehet hozni őt a béketűrésből. És ugye Jakab azt az egész részt, amit a 37. Zsoltárnak az első 5 versét összefoglalja egyetlen mondatban, hogy az ember haragja Isten igazságát, nem munkája. De mikor lehet valakit haragra gerjeszteni? Mikor veszti el a béketűrését? Mikor veszti el a türelmét? Akkor, ha még van benne hiúság, akkor, ha még van benne önzés, akkor, ha még az ő magának akar nagy nevet szerezni. De az az ember, aki ezekről lemondott, aki ezektől megszabadul, aki Isten nevének akar dicsőséget szerezni, és nem önmagát prédikálni és hirdetni, hogy Pál erről beszélt, azt az ember nehéz azokkal a fajta tüskékkel kihozni a sodrából, amiket az ördög azért mindig el fog helyezni. Ugye Jézusnál is mit mondott az ördög, mikor Jézus ott függött a kereszten, szitták, gyalázták, jobbra, balra, előre, hátra. Mi volt ennek a célja? Ha lett volna Jézusban ennyi hiúság, igaz? Akkor kijött volna a béketűrésből, és azt mondta volna, le is jövök, meg is mutattam. Hol az a 12 légió adja? Majd megtanultok ti tisztelni engem. Mózesről azt mondja az írás, hogy a Földön élő emberek közül ő volt a legszelidebb. De a versengések vizénél bepörgött, igaz? Akkor Isten azt mondta, hogy adjál neki inni a kősziklából, adjál neki inni a kősziklából, akkor odaállt, szólja a kősziklának, ugye is adni fog vizet, akkor odaállt, és akkor ütögette a bottal, és közben azt mondta, hogy én meg az Áron ebből a sziklából adjunk-e nektek inni, ti lázadók. Tehát ugye meg gondolatlanul szólt az ő szájába. Tehát itt is az volt, elvesztette a béketűrését, ki jött a sodrából, miért? Mert el akartam mutatni, hogy most már elég volt, én is vagyok valaki, hagyjatok engem békén. Majd én megmutatom nektek, mit képzeltek ti, hogy gondoljátok ti. És ez azért nagyon érdekes, mert ugye a hamis prófétáknak is az egyik jellemvonás, ami szintén egy beszédben ugye figyelmeztet bennünket Jézus, vigyázzatok, mert jönnek hozzátok hamis próféták, bárány bőrbe lesznek, de belül ragadozó farkasok, hogy felöltik a szívét annak, hogy ők krisztusi hívők, de valójában belül ragadozó, a gyümölcseiről ismeritek meg őket. És szintén Jakab mondja el, hogy a beszéd az minden Czadik Zsoltárban első helyen van említve. A beszéd. Itt is Jakab mondja el, hogy aki áld és átkoz, az felemás gyümölcsöt terem. És a leginkább onnan lehet felismerni a hamis prófétákat, hogyha ellentmondasz nekik, vagy egy kicsit megpiszkálod őket, a hiúságokat egy kicsit megkarcolod, abban a pillanatban kicsit belőlük az átkozhatnék, szidalmazhatnék.
Ugye amikor jön egy ilyen proféta, azt meg lehet egy kicsit csiklandozni, így a hiúság tájon, és akkor azt mondja, hogy, hogy de ha te nem fogadsz be engem, de ha, ugye hányszor éltük át, ha nem adsz nekem pulpitus, ha nem engeded, hogy én szolgáljak, ha nem lépsz be az én minisztrimbe, ha nem fogadod az általam küldött embereket, stb. Akkor tönkre megy a szolgálatod, Isten megbüntet téged, ez lesz, az lesz, minden szó. De ha pedig engedelmeskedsz nekem meg, akkor ébredés lesz, sok pénzed lesz, minden lesz, sok ember lesz. Hányszor hallottuk már, igaz, ezeket a beszédeket az elmúlt években. És lehet tudni, kis ember, nagy minisztri, kis minisztri, kis hippant, vagy nagy délszegemben jön, és elmondja, hogy ő így, meg úgy, az úgy küldte, hogy téged megáldjon, stb. Majd, amikor valami olyasmi történik, ami nem tetszik, ki csak belőle a békétlenség, és azonnal elmond téged mindennek, és azt mondja, hogy most szörnyű véget fogsz érni, mert te nem engedelmeskedtél neki, hogy nem hallgattál rá, akkor azért lehet tudni, hogy még az, ez nem a felülről való bölcsesség, amivel a te atyád fia jött. Úgyhogy nem kell félni ezektől a fenyegetésektől, én nem is mondom senkinek, hogy provokálják az embereket, de erről fel lehet ismerni. Tehát az, aki jön, és azt mondja, hogy ha nem engedelmeskedsz neki, akkor Istennek nem engedelmeskedsz, és így meg úgy fogsz el kározni, és nyársa fognak sütögetni téged a pokol tüzét, mert mit tudom én, nem akarsz neki engedelmeskedni. Arról mind lehet tudni, hogy nem tölti be azokat a feltételeket, amelyek szükségesek lennének. Ahhoz, hogy béketeremtő legyél tehát, ahhoz meg kell szabadulni a hiúságtól, meg kell szabadulni a kiemelkedésvágytól, és hát, ugye ismeritek a mondást a kukorékolásról, már sokszor idéztük, ez nem olyan egyszerű, tehát az ember, mert ezek benne vannak, ezek az életünk részei, a testi indulatok, szeretnénk, ha ránk figyelnének, szeretnénk, ha minket szeretnének, szeretnénk, hogyha minden ember ellene ájulva tőlünk, szeretnénk, hogyha a híresek lennénk, szeretettek és nevesek és nem tudom micsoda, és ez rendben is van, de ha ezt illegális módon a másik emberektől kizsarolva, hogy őket becsapva, manipulálva akarjuk elérni, akkor ez egy testi, sőt adott esetben egy ördögi dolog. Isten nem így működik. Tehát ezért mondom azt, hogy ahhoz, hogy béke teremtő lehessen valaki, ahhoz először érett embernek kell lenni. És ez nem jön könnyen, nem jön egyszerűen, a tanítványok életében sem jött könnyen. Amikor a Szamária beliek azt mondták, hogy nem fogadunk be, mert a zsidó vagy és Jeruzsálembe akarsz menni az Istent imádni, akkor bizony a mennydörgés fiai lehozták róla a tüzet, igaz? Azt mondták, uram, akarod, lehozzuk a tüzet. És mit mondott Jézus? Hát elment az eszetek, nem tudjátok, hogy milyen szellemnek adtátok oda magatokat. Én nem azért jöttem, hogy elveszítsem az embereket, hanem azért, hogy megmentsem. Úgyhogy János és Jakab akkor éppen nem béke teremtők voltak, igaz? Jézus viszont megmaradt ekkor is béketeremtőnek. Jó. Hát azért mondom, hogy ez jellemet kíván. Tehát ez olyan kipróbáltságot kíván, amikor az ember már átesett egy-két dolgon, és a hiúságát már nem olyan könnyű felpiszkálni az ördögnek. Aztán ugye a negyedik dolog, ez az üldöztetés. Ez megint nem egy könnyű eset. Ugye az írás ugye hangsúlyozza, hogy az üldöztetés azért egy fájdalmas dolog. Miért? Mert megtérsz Istenhez, szereted az Urat, elhagyod a bűneidet, és mégis neked esnek. Átértetek ilyet? Mm. És nem győztem, de hát ebben hát jó dolog történt veled. Hát látod már, nem káromkodok, nem dohányzok, nem paráználkodok, nincsenek káros szokásai. De az a büdös lábú szekta bekebelezett téged, és akkor egyébként is úgy gondolod, és mindkézzel, és állnod, Istenről beszélsz, mit akarsz te, stb. Az ember átéli ezeket, és sokszor nem is érti, hogy most mit akar, mi a bajok ezeknek az embereknek. Hát én boldog vagyok, hát nekem Isten megbocsájtott a bűneimet. Annyira jó az Úr együtt lenni. Hát ők miért nem akarják ezt a jót? Vagy miért nem akarják legalább elfogadni, hogy nekem jó? Igaz? Ez az, amikor az ember átéri a megigazulást, és ilyenkor ugye az üldözésekre az ember adhat rossz válaszokat. Mik ezek a rossz válaszok? Az egyik rossz válasz az, hogy belemegy ebbe az adókapokba. És szitkozódik, és átkozódik, fenyegetőzik,
hogy elmondja az embereknek, de majd meglátjátok, majd így, meg majd úgy, vagy belemenekül egy bizonyítási kényszerbe, de majd, mert holnap Isten majd meglátjátok, majd íz, és akkor így az Isten, úgy az Isten, és aztán többnyire megszégyenül, mert Isten általában ezeket a hivatkodó beszédeket nem szokta támogatni. A harmadik eset pedig az, hogy az ember ebben megsérül, bezár, és ahelyett, hogy béke teremtő lenne, és hirdetné a békességnek az igét, a béke evangéliumát, úgy van vele, hogy jobb akkor ezt a dolgot elleplezni, eltitkolni, mert akkor nem fognak érte váltani. És ez sem jó, ez sem helyes. Ahhoz, hogy az ember képviselni tudja az igazságot, adott esetben el tudja hordozni az üldözéseket, az érettséget kíván. Jézus is, amikor beszél a magvetőnek a példázatában, az egyik dolog, amit mond, az ez, hogy ugye befogadja valaki a magot, de nem gyökerezik meg, és mikor üldözés támad az Isten országa miatt, akkor megbotránkozik és elfordul. Hát ezek azok a dolgok, amik egyiket érett módon kell elhordozni. Ugye ehhez hozzátesz a következő vers, még egyszer kifejti, hogy boldogok vagytok, ha én miattam mindenféle gonosz hazugságot híresztelnek rólatok, mert hogy örüljetek és örvendezzetek, mert bőséges a ti jutalmatok a mennyekben, pont ugyanezt tették a prófétákkal is. Miért tették ugyanezt a prófétákkal? Mert a próféták caddikok voltak. Ugye Jézus később aztán azt is kifejti a tanításában, hogyha mindenki jót mond felőletek, és a világ nagyon keblére ölelni szeret benneteket, akkor az gyanús, igaz? Hát ha mi nem vagyunk ebből a világból valók, és a világ mégis ölelget bennünket, habár mi, ugye neki a puszta létezésünk is a halál illata az ő számára, és mégis nagyon ölelget bennünket, az több, mint gyanús, valami nem stimmel. Úgyhogy ha a világ megvet és üldöz bennünket, az adekvát, az rendben. Az magát az értetődő. De az ellenséged elkezd ölelgetni, akkor ugye két eset lehetséges. Vagy te változtál meg, és már nem vagy, aki voltál, vagy valami cselvetés van a dologban, és az ölelgetés, az merőben álnokságból, képutatásból fakad. Az apostolok betöltötték ezt az igét, ugye emlékeztek az Apcsel 4-ben, megverik őket, és így próbálják megfélemlíteni, hogy Jézus nevébe többet ne tanítsanak, és azt olvassuk, hogy elmennek a törvényszék elől, örvendezve, hogy méltókká tétettek arra, hogy az Úr nevéért szenvedhessenek. Na most, hogy szeretnénk megint megállni egy szóra. A Bibliának van tanítása arról, hogy lehet az Úrért szenvedni. Ez nem szenvelgést jelent, amikor az ember úrért szenvedek, hanem valóban, amikor Isten víz be bennünket egy olyan helyzetbe, ahol sok szenvedés, teljes küzdelmet kell kiállnunk ő miatta. De hadd mondjam el, mindenkinek nagyon értsétek meg, hogy Isten csak a barátainak, a hozzá közel állóknak engedi meg, hogy szenvedjenek az ő nevéért. Amikor kezdő keresztények vagyunk, akkor többnyire a hülyeségünkért, vagy a butaságunkért, vagy a bűneinkért szenvedünk, és nem Istenért. Tehát ezeket ne keverjük össze. Jó? Ez egy nagyon fontos dolog. Az, hogy ha megengedi Isten, hogy szenvedhessél az ő nevéért, az egy kiváltság. És nem is alkalmas erre mindenki, mert az Úr megígérte, hogy nem enged bennünket feljebb kísérteni sem, mint hogy elvallgatott. Ja, a szenvedésnek a csúcs példája volt az Ószövetségben jó, és hát nyilván az embernek borzolja az igazság érzetét, hogy Isten miért engedte jobban mindezeket a dolgokat megtörténni. A válaszom az, mert Isten tudta, hogy jobb ezeket ki fogja bírni. És ugyanez az oka, hogy neked a te életedben miért nem fogja megengedni, mert te nem bírnád ki. Még én sem bírnám ki. Isten tudja, hogy mit bírunk, és mit nem bírunk, és Isten azért engedte bele Jóbot abban a helyzetben, mert látta, ismerte Jób szívét, és tudta, hogy Jób ezt ki fogja bírni, és túl fogja élni. Senki közülünk nem kísérteti feljebb sem, hogy képes volna elhordozni. És sokszor nem vagyunk tisztában azzal, mit bírunk elhordozni, sem abban az értelemben, hogy sokszor azt gondoljuk, hogy többet is elbírnánk hordozni, és aztán kiderül, hogy nem. Igaz? Tehát, hogyha veszed az idején lágyan viselted magad, mondja például a beszélek, akkor csekély a te erőd, és hogyha a gyalogosokkal nem volt erőd futni, akkor hogy fogsz a lovakkal, valami ilyesmi, mond a például a beszélek. Tehát bizony az ember belengedi Isten próbatételekbe, és ezekben a próbatételekben kiderül, hogy
mi a teherbíró képessége, mi az embernek. De másik oldalokkal is sokszor mi azt gondoljuk, hogy ezt mi nem fogjuk tudni elviselni, vagy ezt nem elviselhető a számunkra, és kiderül, hogy de igen. Kiderül, hogy sokkal többet képesek vagyunk elviselni, mint amit mi gondoltunk magunkról, hogy képesek vagyunk elviselni. Mindazáltal az imánk az, hogy ne vigy minket a kísértésbe, hanem szabadíts meg minket a gonosztól. A Biblia egyáltalán nem ajánlja, hogy mi ezt keressük, vagy kívánjuk ezeket a próbatételeket, éppen ellenkezőleg, ezért imádkozunk, hogy az ördög ötleteire Isten ne búlogasson rá, hanem ellenkezőleg szabadítson meg minket az ördögnek az ötleteitől, terveitől. Jó. Szeretném, hogyha megnézném most Jakab apostolt, és azokat a szakaszokat szeretném, ha megnéznénk, amik kifejezetten a hegyi beszéddel kapcsolatosak. Hát talán előtte érdemes emlékezetbe idézni a Czabdik Zsoltárok közül egy párat, jó? Csak azért, hogy tudom, hogy olvasok már, de azért nézzük meg őket még egyszer. Kifejezetten ugye a boldog mondásoknak a szemszögéből. Nézzük először akkor az elejéről. A 15. Uram! Kicsoda tartózkodhatik sátorodban, kicsoda lakozhatik szent hegyeden. Aki tökéletességben jár, igazságot cselekszik, és igazat szól az ő szívében. Nem rágalmaz nyelvével, nem tesz rosszat fele barátjának, nem szerez gyalázatot rokonainak. A megbélyegzett utálatos az ő szemeiben, de az urat félőket tiszteli. Aki kárára esküszik, és meg nem változtatja. Pénzét nem adja uzsorára, és nem veszel ajándékot az ártatlan ellen. Aki ezeket cselekszik, nem rendül meg soha örökké. Aztán, hogy a másik híres ilyen zsoltárunk, a 34-es, annak csak a közepét olvasnám fel, hiszen ott van az a rész, amire Péter első levele épült tulajdonképpen, mert ezt is látni fogjuk. Úgyhogy, igen, a 12. verstől van ugye ez a bizonyos Czabdik szakasz. Jöjjetek, fiaim, hallgassatok rám, megtanítalak titeket az Úr félelmére. Ki az az ember, akinek tetszik az élet, és szeret napokat, hogy jót lásson? Mi csináljon ez az ember? Tartóztasd meg nyelvedet a gonosztól, és ajkadat a családbeszédtől. Tehát ugyanúgy, ahogy a 15-ben itt is azt látjuk, hogy az első helyen van a beszéd. Kerüld a rosszat, és cselekedjél jót. Keresd a békességet, és kövesd azt, igaz? Boldogok a béketeremtők. Az Úr szemei az igazakon vannak, és az ő fülei azoknak kiáltásán, az Úr orcája pedig a gonosztevőkön van, hogy kiirtsa emlékezetüket a földről. Ha igazak kiáltanak, az Úr meghallgatja, és minden bajukból kimenti őket. Közel van az Úr a megtört szívekhez, vagyis a szellemben, koldusokhoz, és megsegíti a sebhet lelkeket, vagyis a szelideket. Sok baja van a Czabdiknak, de valamennyiből kimenti őt az Úr, megőrzi minden csontját, egy sem töretik meg azokból, ugye ez már egy messiási utalás. A gonoszság öli meg, és meglakolnak, akik gyűlölik a Czabdikot, az igazat. Az Úr kimenti az ő szolgái lelkét, és senki meg nem lakul, aki ő benne bízik. Jó, amire még a figyelmet felhívnám itt, hogy azt mondja az írás, hogy az igazak kiáltanak, ugye a Czabdikok kiáltanak, és az Úr meghallgatja, és minden bajukból kimenti őket. Előtte két verse pedig azt mondja, hogy az híres igében, hogy az Úr szemei az igazakon vannak, a Czabdikokon vannak, és az ő fülei azoknak kiáltása. Ez a 31. Zsoltár, ez egy nagyon jelentős befolyása a bíró Zsoltár, mert mondom, mint Péter első levelében, mint Jakab levelében sok utalást találunk rá. Például ugye Jakab azt mondja, hogy hasznos az igaznak buzgó könyörgése. Olyan miért mondja? Mert az Úr szemei az igazakon vannak, és az ő fülei azoknak a kiáltását. Tulajdonképpen ez nem más, mint ennek a versnek az összefoglalása, parafrázisa, hogyha úgy tetszik. Még nézzük meg a 37. Zsoltárnak az elejét. Ugye itt a gonoszról és az igazról, a rááról és a Czabdikról van szó. Rásáról, ugye mikor melyikről, ugye a gonosz az a rásá, és a ráá kifejezés, ugye fordítanak elvetemültnek, meg rossznak, meg sok mindennek. A szó szerint azt jelenti, hogy használhatatlan. Tehát valami, egy edény, ami széttört és elvesztette a használhatóságát.
azt mondja, ne bosszankodj az elvetemültekre, ne irigykedjél a gonosztevőkre, mert hirtelen levágattatnak, mint a fű, mint a gyönge növény elfogyannak. Bízzál az Úrban, és jót cselekedjél, a földön lakozzál, és hűséggel élj, gyönyörködjél az Úrban, és megönyeléked szíved kéréseit. Hagyjad az Úrra a te utaidat, és bízzál benne, majd ő teljesíti, felhozza a te cadigságodat, miként a világosságodat, és a te jogodat, mint a tele. Csillapodjál le az Úrban, és várjad őt, ne bosszankodj arra, akinek útja szerencsése, arra, aki álnak tanácsokat követ. Szűnj meg a haragtól, hagyd el heveskedésedet, ne bosszankodjál, csak rosszra vinne. Vagyis ugye az ember haragja Isten igazságát, nem munkáját. Tehát a caddigsághoz nem vezet el, ha te haragszol, látván a gonoszokat és látván az elvetemülteket. Melyikünk nem haragszik, amikor látja a gonoszságot? Melyikünket nem háborítja, felhalálja az istentelenséget, az elvetemültséget? Nem az a baj, hogy az ember ezen felháborodik, hanem a baj az, amikor ez a felháborodása vezeti, és ő akar igazságot szolgáltatni. Miért? Mert még nem jött el az igazság szolgáltatásnak az ideje. És Isten a kegyelem idejét nem azért adja, hogy igazságot szolgáltassunk, hanem azért, hogy az igazság szolgáltatástól a bűnösöket megmentsük, és ezt kell megérteni. És ezért mondom, hogy ez érettséget kíván, hogy az ember túllépjen azon a jogos haragon, ami az emberben van. Mert mi is a harag? Isten haragszik? Haragszik Isten? Igen. És ez Istenben egy olyan indulat, mint a mi indulatunk, hogy tukkad, mint mi szoktuk? Mit jelent az Isten haragja? Miért haragszik az ember? Mi az, amitől te haragra robbansz? Az igazságtalanság. Mikor az ember úgy érzi, hogy valami igazságtalan, akkor haragszik. Vagyis a haragja micsoda? Az igazságtalanságra adott érzelmi válasza. Most Istennek nem egy érzelmi válasz a haragja, hanem Istennek a haragja micsoda? Amikor Isten ítéletet gyakorol. Amikor azt mondja, hogy az Isten haragja rajta van a világon, hogy ez a világ harag alatt van, akkor mit jelent? Hogy Isten ítélete alatt van. Csak hogy Isten még ugye behozta a kegyelemnek az idejét, amikor még megkegyelmez azoknak, akik ebből a gonoszságukból megtérnek, megváltoznak, mert Istennek nem az a célja, hogy elveszítse a bűnösöket, hanem az, hogy minden ember megtérjen és az igazság ismeretére eljusson. Tehát ez a dolognak a maga, ez a dolognak a lényeg, hogy ez Istennek a szíve, ez Istennek az akarata, és mondom, hogy ez kíván érettséget. Mert sokszor jogos a harag, tehát nem arról van szó, hogy az nem rossz, vagy nem igazságtalan, vagy nem disznóság, hanem az, hogy annak ellenére, hogy jogos, annak ellenére, hogy igazságtalan, az ember mégis fölé tud ennek a haragnak emelkedni, mert ez a harag nem munkája Istennek a cadigságát, az Istennek a megigazulását, ugye erről szól az egész 37. Zsoltár, hogy ne engedd, hogy a gonoszoknak a szerencséje, a gonoszoknak a mahinációja, a leselkedése, a dolgai téged haragra ingereljenek, és ez a harag az legyen a te tanácsosod. Ez a harag, ebből a haragból gondolkodjál, érezzél, cselekedjél. De mit mond? Bízz az Úrra. Ugye így is mondja az írás, hogy szeretteim magatokért bosszút ne álljatok, hanem adjatok helyt a haragnak. Tehát ez, hogy az ember meg tudja őrizni a békességét, és azt tudja mondani, igen, én is ilyen ember voltam. Én is igazságtalan voltam. Egy szemét disznó alak voltam. Ugyanilyen hülye voltam, mint ezek, akik most csinálják a dolgokat. De Isten megkönnyörült rajtam, és tudom, hogy ha Isten elvesztett volna engem jogos haragjában, akkor soha nem ismerhettem volna meg az ő kegyelmét. És ennek az embernek is mire van szüksége, aki most éppen a lábamra lép? Ugyanarra, hogy megismerje Istennek a kegyelmét, és ha ezt végbe tud bennem menni, és ezt fel tudom fogni, akkor utána azon kezdek el gondolkodni, hogyan lehetne ezzel az emberrel megismertetni Istennek a kegyelmét. És nem azon, hogy hogyan fizethetnék meg neki, egyébként a lehet, hogy jogos sérelmét. Szűnj meg a haragtól, hagyd el heveskedésedet, ne bosszankodjál, csak rosszra vinne. Mert az elvetemültek kivágattatnak, de akik az Urat várják, öröklik a földet. Egy kevés idő még, és nincs gonosz, nézed a helyét, és nincsen ott. A szelidek pedig öröklik a földet, és gyönyörködnek nagy békességben. Boldogok a szelidek, mert ők
örökségül bírják a Földet, és aztán így folytatódik. Végig ugye ez a fő mondani valója 5 szakaszban beszél erről a 37. Zsoltár, ahogy ezt a múlt alkalommal meg is néztük. Jó, nézzük most akkor Jakabot. És azokat a részeket, amik kifejezetten a hegyi beszéd elején fülnek. Rögtön az elején, így köszöntés után azt mondja, Jakab, testvéreim, örüljetek, amikor különböző megpróbáltatásokat kell elviselnetek. Miért? Mert ezek a nehézségek a hiteteket teszik próbára. Ha pedig hitetek kiállja a próbát, az kitartóvá tesz benneteket. De a türelemmel való kitartásban jussatok el egészen a tökéletes tettekig. Így lesztek tökéletesek és teljesek, akikben nincsen semmi hiányosság. Most mit jelent az, hogy türelemmel való kitartás? Türelemmel való kitartás. Hát ugye az tulajdonképpen nem más, mint amitről a 37. Zsoltárban olvastunk, hogy tarts ki türelemmel, várd az Urat. Ne bosszankodjál, csak rosszabb így van, várd az Urat, jöjjönködjél az Urban, és megadja a szíved kérései. Hát tulajdonképpen ez nem más, mint az, hogy boldogok a szelidek igazándiból. Aztán a 12. részben folytatja, boldog az az ember, aki kiállja a próbát, mert megkapja az örök életnek a koronáját. Ugye, tehát ezek az emberek, az irgalmasok, a tiszta szívűek, a béketeremtők, és az üldözésben is megmaradók, az Úr kegyelmében és örömében megmaradók, ezek az emberek hogy lesznek ilyenek? Csak úgy, hogy ki próbáltak lesznek, tehát a semmitől nem lesz az ember ilyen, hanem át kell mennie, próbákat. És ezért mondja Jakab, hogy teljes örömnek tartsátok, amikor egy ilyen próbában vagytok. Miért? Mert különben nem alakulnak ki bennetek ezek a tulajdonságok. Tehát, hogyha te egy olyan életre vágysz, amiben nincs kockázat, nincs rizikó, nincs fájdalom, nincs veszély, nincs semmi se, akkor leéleted az életedet egy ilyen langyos vízbe, de ezek a jellemvonások nem fognak tudni kialakulni benne. Krisztussal járni veszélyes üzem. Hát senkit se akarok becsapni vagy félrevezetni. Az Urat követni az nem egy egyszerű dolog. Tehát az nem azt jelenti, hogy állandóan csak pálmaágak és hozsannák, és nem. Jézus világosan megmondta, ha engem Belzebuboztak, mennyivel inkább az én házam népét, igaz? Ti se fogjátok ezt megúszni. Tehát aki én utánam akar jönni, mondja Jézus, mérje fel a költségeket. És úgy indulja a hadba. Kivéve a karizmatikusokat, mert a megvallások által minden ilyet kikerülnek. Jó. Ugye. 19. Tanuljátok meg, szeretett testvéreim. Mindenki készségesen hallgassa meg a másikat, de jól gondolja meg, mit beszél, és ne legyen hirtelen haragú, mert az ember haragja nem vezet az Isten szerint való igaz élethez. Ezért takarítsátok ki magatokból minden gonoszságot és aljas szándékot, vagyis legyetek tiszta szívűek. Szeriden és alázattal fogadjátok szívetekbe Isten beszédét és tanítását, mert ez tudja megmenteni a ti lelketeket. Aztán tovább olvassuk, ugye a második rész, 5. verse azt mondja, figyeljetek ide, kedves testvéreim! Isten kiválasztotta azokat az embereket, akiket a világ szegénynek tart, hogy a hitük által gazdagok legyenek. Kiválasztotta őket, hogy övék legyen a királyság, amit Isten azoknak ígért, akik szeretik őt. Tehát mit mond ő? Boldogok a szegények, a koldusok, mert övék a mennyek országa. Így van. Ti pedig ilyen megalázó módon bántatok a szegényekkel, ugye ez a mondani valója, hogy személyválogató voltatok. Ugye az egyiknek a gazdag ember bejön, akkor gyere, bejön a szegény, akkor te meg menjél csak oda. Azt mondja, 13. vers. Ha valaki nem bánik irgalommal másokkal, őt is irgalmatlanul fogják elítélni. Az irgalom azonban erősebb, mint az ítélet, és legyőzi azt. Ugye, tehát erről mondom, hogy az irgalom látja az ítélet jogosságát. De mégis erősebb, nagyobb az irgalom az ítéletnél. Túlmutat az irgalom az ítéleten, és képes legyőzni az ítéletet az irgalmasság. Na, azt mondja, hogy a
aztán ugye beszél itt a hitből való megigazulásról, és arról, hogy önmagában a hit nem teszi az embert igazzá. A hite a megigazulásának az alapja, de ebből a hitből cselekedni kell, ugye, és Ábrahámot és a parázna Ráhábot hozza bizonyítékként, azt mondja a 20. vers. Ó, ti ostoba emberek, bebizonyítsam nektek, hogy az a hit, amelyből nem következnek tettek, nem ér semmit. Ábrahám ősapánk is azzal vált Isten számára elfogadhatóvá, caddikká, ez a körülírása a caddiknak, amit tett, amikor az oltáron felajánlotta Istennek a fiát Izsákot. Ebből láthatjátok, hogy Ábrahám hite és a tettei összhangban voltak. A hite azzal vált tökéletessé, amit a hite alapján tett. Így teljesedett be, amit az írás mond, Ábrahám hit Istennek, és bízott benne, Isten pedig elfogadta Ábrahám hitét, és elfogadta őt magát is. Ezért nevezte Isten a barátjának Ábrahámot. Látjátok tehát, hogy az embert a tettei teszik valóban elfogadhatóvá Isten számára. Pusztán a hite által ez nem lehetséges. Ugyanerre példa a prostituált Ráhab esete is. Ő is a tettei alapján lett Isten számára elfogadhatóvá, amikor házába fogadta az izraeli kémeket, és segített neki, hogy másik úton meneküljenek el az üldözők elől. Mert ahogyan az ember teste halott a szellem nélkül, ugyanúgy a hit is halott, nem hatékony, tehetetlen, hanem cselekedetei nincsenek. Jó. Ugye a harmadik rész ez a híres beszédről szóló rész, és láttuk, hogy a caddik zsoltároknak a fő hangsúlya a gonosz beszéden, a rágalmazáson, a susárláson és ezeken a dolgokon van. És ugye ezt fejti ki Jakab itt a harmadik részben. És amit én szeretném, ha megnéznénk, az a 9. versben van. A nyelvünkkel áldjuk és dicsérjük Urunkat és Atyánkat. De ugyanazzal a nyelvvel átkozzuk az embereket, akiket Isten a saját képére teremtett. Ugyanabból a szájból származik áldás és átok. Testvéreim, nem lenne szabad, hogy ilyesmi megtörténjen. Láttatok már olyan forrást, amelyből hol jó ízű, hol meg keserű víz folyik, hol édes víz, hol meg sós víz folyik. Vagy gondoljátok meg, testvéreim, teremhet-e a fügefa olajbogyót, vagy a szőlő fügét? Ugyanígy édes víz sem eredhet egy sós forrásból. Ez az idézet azért is nagyon fontos, mert két helyen is kapcsolódik a hegyi beszédhez majd. Az egyik ugye a hamis proféták, akik ugye bárány ruhájába jönnek. A másik pedig az, ami itt ebben a fejezetben van, amikor Jézus azt mondja, hogy aki embert öl, azt ugye a bíróság elé kell állítani, méltó az ítéletre. És azt mondja Jézus, de ha azt mondja valaki, hogy ráka, vagy azt mondja, hogy bolond, az is méltó ugyanarra az ítéletre, mint hogyha gyilkos lenne. Miért érdekes ez? Mert itt pontosan ugyanerről beszél ugye az apostol, arról, mit mondunk az emberekre, hogyan beszélünk az emberekről. És hát bizony ez ilyen szempontból elárulja azt, hogy mi van belül, mert a szív bőségéből szól a száj. Jó, ugye az igazi bölcsességet elolvastuk már, itt a békeszeretőkről és a szelídségről tanít az apostol. És aztán a 4. részben azt mondja, olvasom a 7. verstől, adjátok hát oda magatokat Istennek, és engedelmeskedjetek neki. Ugye azokhoz szól, akik a világ barátai akarsz lenni, és világos, hogy a világ barátja akarsz lenni, akkor Isten ellenségébe leszel. És ez fordítva is igaz, hogyha Isten barátja akarsz lenni, akkor a világ ellenségévé leszel. Adjátok hát oda magatokat Istennek, és engedelmeskedjetek neki. Ugyanakkor álljatok ellen a sátánnak, és ő el fog futni tőletek. Jöjjetek közel Istenhez, és ő is közeledni fog hozzátok. Ti bűnösök, takarítsátok ki a bűnöket az életetekből, tisztítsátok meg a szíveteket, és ne próbáljátok többé Istent is, meg a világot is követni egyszerre. Ugye boldogok a tiszta szívűek, mert ők az Istent meglátják. De ha a szíved nem tiszta, ugye kétszívű vagy, ahogy a Biblia mondja, akkor hol a világot akarod követni, hol Istent akarod követni, és fogod látni Istent? Nem. Mert az, aki kételkedik, az Istentől nem kap semmit. Nem tudod felismerni Istennek a vezetését, nem tudod felismerni Istennek az akaratát, de Isten kegyelmes, ad neked újbóli meglátogatásokat, mert ez ugyanaz a helyzet, ami Illés próféta idejében volt. Ugye ott volt a Jézabelnek a befolyása, a föníciaiak, az észak-kánaániaknak a befolyása, és ott volt az Úrnak a kultusza, a tradíciója. És Illés, mikor odaállt az oltár elé, mit mondott a népnek? Meddig fogtok még
két felé sántikálni, igaz? Tehát, hogy egy kicsit ide is, meg egy kicsit oda is, és összekeverni a dolgokat. Most tudni kell, hogy mi a világból érkezünk, és haladunk Isten felé. És ahogy haladunk Isten felé, úgy vetközzük le a világból hozott dolgokat, és öltözzük fel az Isten szerint való dolgokat. Ez egy folyamat. Mindegyikünk elindul, mint csecsemő, mindegy, hogy milyen testben lakik, épp testben, épp lélekben, fiatalban vagy öregben. Mindenki, amikor megtér, csecsemőként kezdi. Tisztához, tiszta vagy, a viszáshoz, viszás vagy. Mikor eltűnik Isten ilyen módon az életünkből, akkor az embernek döntenie kell, hogy most akkor mi legyen. Azért menjen Isten, mert ő úri ember, és azt mondja, hogy oké, ha nem akarsz velem járni, akkor nem kell, én nem kényszerítelek téged. De Isten hátra lép egy lépést nagyon sokszor, mert azt mondja, hogy ugye Izrael fiainak is azt mondta, hogy nem megyek veletek, mert egy szempillantásban megemésztenélek. Ugye Jakab is itt ezt mondja az előző fejezetekben, hogy nem véletlenül mondja az írás, hogy féltékenyen szeret bennünket Isten, buzgó Istennek a szerelme. Ugye szó szerint ez a féltékenység, ez egy furcsa káralizmus, buzgó Istennek a szerelme. Tehát Isten nem úgy van a izébe, hogy szeret úgy általában, hanem tevékenyen szeret bennünket Isten. Szeret bennünket Isten, hogy annak van a követ, buzgó szeret bennünket Isten. És ezért, amikor mi a világgal kokettálunk, vagy a világ felé indulunk el, akkor hát Istennek ez a buzgó szeretete, ő tettekre és cselekvésekre ingerli, de ő mindig megvárja türelmesen, hogy döntsünk. Meddig sántikáltok mindkét felé? Ha az Úr az Isten, akkor kövessétek őt. Ha meg a Baál az Isten, akkor meg kövessétek őt. Igaz? Az Isten emberei nagyon gyakran álltak ki az emberek elé, Józsué és az élete végén odaállt az emberek elé, és azt mondta, ha akartok, választhatok magatoknak más isteneket még ma, de én, és az én házam népe, az Úrnak fogunk szolgálni, igaz? Amikor az aranyborjúnál lejut a nép, evett, ivott és játszott, és megvadultak, akkor mit mond Mózes, felállt a hegyoldalra, és azt mondta, hogy aki az Úrjét üljék, és elkülönítette az embereket, tehát nem engedi meg Isten ezt a fajta keveredést a világgal, és akkor lehetne még mondani a laodiceai gyülekezetet és sok minden más. És azt mondja, tehát a ti bűnösök, takarítsátok-e a bűnöket az életetekből, tisztítsátok meg a szíveteket, és ne próbáljátok többé Istent is, meg a világot is követni. Ahogyan Istenhez közeledtek, szomorkodjatok, bánjátok meg a bűneiteket, és sírjatok, vagyis boldogok, akik sírnak, mert ők megvigasztaltatja. Nevetés helyett sírjatok, öröm helyett szomorkodjatok. Alázzátok meg magatokat Isten előtt, és ő majd felemel benneteket, mert boldogok az alázatosak, a szelidek tökölöklik a földet. Jó, ötödik rész. Ti gazdagok, figyeljetek rám, mondja az első vers. Jajgassatok és hangosan sírjatok, mert nyomorúság következik rátok. Gazdagságotok elpusztult, szép ruháitokat a moly rágta szét, aranyatokat és ezüstötöket pedig a rozsda emésztette meg. Éppen ez a rozsda lesz a bizonyíték ellenetek, sőt, ez a rozsda még a testeteket is megemészti, mint a tűz. Képesek voltatok még az utolsó napokban is harácsolni? Figyeljetek, gazdagok, a földjeiteken dolgozó aratómunkások fizetését elloptátok. De az a rész, amit nem fizettetek ki nekik, vádol benneteket Isten előtt. A seregek ura pedig meghallotta a becsapott aratómunkások kiáltását. Ez is tele van idézetekkel, ez egy ószövetségi profétától való idézet, tehát nem feltétlenül azt jelenti, hogy a gyülekezetben levők ezt konkrétan ilyen módon megtették, hanem csak emlékezteti őket Jakab arra, ami történt az ószövetségben, és amire fel ugye Ámosz proféta el lett küldve a rablók, a fosztogatók, az elnyomók ellenében. És ezzel át is vezettünk egy érdekes fejleményhez, ugyanis megnézzük a Lukácsot, akkor ott nem találjuk meg mind a 8 boldogmondást, hanem találunk 3 boldogmondást, meg 3 jajmondást. Ugye? Nézzük meg akkor Lukácsot. Üveges tekintettel meredtek rám. Olvassuk el. Ugye Lukács 6. 20. Ő pedig felemelvén szemeit az ő tanítványaira mondta. Boldogok vagytok ti szegények, mert tiétek az Isten országa.
Boldogok ti, kik most éheztek, mert megelégítettek. Boldogok ti, kik most sírtok, vagy gyászoltok, mert nevetni fogtok. Boldogok lesztek, amikor titeket az emberek gyűlölnek, és kirekesztenek, és szidalmaznak titeket, és kivetnek, kivetik a ti neveteket, mint gonoszt az embernek fiáért. Örüljetek az örvendezzetek, mert íme a ti jutalmatok bőséges a mennyekben, hiszen hasonlóképpen cselekedtek a prófétákkal az ő atyáik. De jaj néktek gazdagoknak, mert elvettétek a ti vigasztalásotokat. Jaj néktek, akik beteltetek, mert éhezni fogtok. Jaj néktek, akik most nevettek, mert sírni és jajgatni fogtok. Jaj nektek, mikor minden ember jót mond felületek, mert éppen így cselekedtek a hamis prófétákkal az ő atyáik. Van tehát jajmondásunk is, és akkor ugye hát most a 8-ból 4-hez, vagy a 9-ből 4-hez van jajmondásunk. Nézzük meg akkor, hogyha belőben gondolat kísérletben, hogy akkor a boldogmondásoknak milyen jajmondásai lehetnének. Tehát boldogok a szellemben boldogosok. Mi ennek az ellentéte? Ugye hát most között körül dolog, most olvastuk. Jaj néktek, gazdagok, igaz? Jaj, a gazdagoknak. Aztán. Boldogok, akik sírnak. Jaj, azoknak, akik mulatnak, igaz? Aztán. Boldogok a szelidek, megalázottak. De nem ilyen könnyű helyzet, vagy mi akkor az ellentéte? De jaj azoknak, akik az erőszakosaknak, agresszíveknek, arrogánsaknak, vadaknak, gőgösöknek, igaz? Jó, azt mondja, hogy boldogok, akik éhezik és szomjazzák az igazságot, és jaj azoknak, akik beteltek, akik jól lakottak. Na. Boldogok az irgalmasok, és jaj az irgalmatlanoknak, igen. Hát hogyan tudnánk ezt átültetni, milyen szinonimákat találnunk még erre? Kegyetleneknek, keménysülőeknek, könyörteleneknek, érzéketleneknek. Jaj, a törvénykezőknek. Jó. Boldogok a tiszta szívűek. Jaj azoknak, akiknek a szívük nem tiszta. Ezt hogyan tudnánk kerülni, koszos szívűek, köszönöm. Hitetlenek, kétszínűek, képmutatók, és a világgal összekeveredtek, ugye jaj a bűnösöknek. Söknek vagy a kétszínűeknek. Jó, boldogok a béketeremtők. És boldogtalanok, a háborúságot szerzők, ugye ez is érdekes, például beszélek háromban azt mondja, hogy négy dolog utálatos az Úr előtt, és az ötöt gyűlölés, felsorolja, hogy micsodát. Például aki háborúságot szerez az atyafiak között, tehát aki ugye testvérek közül oda hinti a liszájnak a magvait. Ugye, még a béketeremtők olyan magokat hintenek, amelyekből igazság sarja, megazolás sarja. Tehát kik, ugye beszéltünk a béketeremtőkről, láttuk ugye a 17. Zsoltárt, tehát mi ennek az ellentéte? Kik a boldogtalanok, jaj, azoknak, akik viszályt szítanak, nagyon jó, aztán... Most mondtam, pártoskodó. Pártoskodó, versengő, igen, ebben az értelemben, igen. Irigykedőknek, igen. De azoknak, akiket az indulatuk, a haragjuk vezeti, igaz?
Sajnos visszállt szítóknak. Jó, és akkor boldogok, akiket üldöznek azért, mert igazak. És boldogtalanok, akiket nem üldöznek. Boldogok, akiket a világ szeret, mert hasonlóak ő hozzá. Boldogok azok, akik a világ szeretetében, elismerésében fürödnek. Most, hogyha gonosz akarnék lenni, akkor azt mondanám, boldogok azok, akiket, boldogtalanok azok, akiket a világ sztárol. Jaj, nektek sztárol! Jó. Rendben van. Van-e kérdésnek? Azok örüljenek és örvendezzenek, akiket nem üldöznek. Hát egyébként a kérdés jó, nézzük meg még egy pillantást, vessünk akkor Péter, az egy Péter levélre. Ugye mondtam, hogy ennek a hátterében ugye az a 34. Zsoltár, az a 5. Zsoltár van. Csak néhány részt szeretnék felolvasni. Péter első levele. Azt mondja az első, az 22. vers, mivel engedelmeskedtetek az igazságnak, ezzel megtisztítottátok lelketeket, most tehát éljetek képutatás nélkül őszinte testvéri szeretetben. Isten szeretetével, buzgón és tiszta szívvel szeressétek egymást. Újból születtetek, ezért most már új életetek van. Ez nem halandó forrásból származik, mint a földi élet, hanem halhatatlanból. Ez a forrás pedig az Isten eleven és örökké érvényes. Ugye, tehát ez a szíveteket képutatás nélkül atyafiúi szeretetre tisztítván meg, tehát a tiszta szívűek. Aztán ugye az első, a második rész első verse azt mondja, most azért takarítsátok ki a lelketekből a gonoszságot és a képutatást. Ne hazudjatok, ne csapjatok be senkit, ne irigykedjetek, és nem mondjatok senkitől rosszat. Ez majdnem szó szerinti idézete a 31. Zsoltárnak, szó szerinti fordítása. Szóval annyira benne él Péter ebbe a 34. vagy később egy az egybe be is idézi majd a következő fejezetben a magát a Zsoltárt. Azt mondja, olyanok vagytok, mint az újszülött csecsemők, tehát kívánjátok a tiszta szellemi tejet, amely segít, hogy felnőjetek és elérjétek a teljes megmenekülést. Igen, nagyon kívánatok kell ezt, mivel megizleltétek az Úr jóságát. Honnan is van ez az idézet, hogy megizleltétek az Úr jóságát? A 34. Zsoltár kezdjük így, ízleljétek, és lássátok, hogy jó az Úr, örökké való az ő kegyelme. Így van. Ha kicsit tovább lapozunk a második részben, akkor a 12. vers azt mondja itt ebben a fordításban, itt körül vagytok, és ezen a világon körül vagytok véve olyan emberekkel, akik nem hisznek Istenben. Ezért sokszor azzal vádolnak titeket, hogy gonosztevők vagytok. Tehát éljetek úgy, hogy mindenki lássa, milyen jó dolgokat tesztek, milyen jó és békességben éltek, ugye, mert boldogok azok, akik békességre igyekeznek. Azon a napon pedig, mikor Isten megjelenik, még a hitetlenek is dicsőíteni fogják Istent ezek miatt, a jó dolgok miatt. A 19. vers pedig azt mondja, mert az dicséretre méltó és jó dolog, ha valakinek istenfélő magatartása miatt kell igazságtalanul szenvednie. Ha viszont azért szenved, mert vétkezett, akkor nem nagy dicsőség, ha megérdemel büntetését eltűri. Ellenben, ha jót tesztek, és amiatt kell szenvedetek, és mégis türelemmel viselitek, az tetszik Istennek. Tehát ez ugye az üldözéseknek a béketűrésen való viselése. Hiszen éppen erre hívott el benneteket. Gondoljátok meg, hogy Krisztus is szenvedett értünk. Ezzel példát adott nekünk, hogy ebben is kövessük, ahogyan megvan írva, ő nem követett el semmi bűnt, és soha semmi gonoszságot nem mondott. Mikor rosszat mondtak róla, nem beszélt vissza, mikor bántották és verték, nem fenyegetőzött, hanem teljesen rábízta magát Istenre, aki igazságosan ítél. Krisztus a mi bűneinket magára vette, sőt a saját testében felvitte a keresztfára, amikor megölték. Azért tette ezt, hogy többé ne a bűnöknek, hanem Isten számára elfogadható módon megigazultan éljük. Krisztus sebei által meggyógyultatok betegségeitekből, stb. Hát pontosan leírja ugye azt az embert, aki képes békességgel elviselni az igazságtalan üldöztetést, és béke teremtő marad akkor is, amikor bántják.
Azt mondja utána a harmadik rész, 8. verse. Végül pedig, éljetek egyetértésben, harmóniában, ugyanaz a gondolkodásmód és törekvés legyen bennetek. Igyekezzetek egymást megérteni. Szeressétek egymást, mint igazi jó testvérek. Legyetek együttérzők és alázatosak. Soha ne bánjatok rosszul azzal, aki veletek rosszul bánik. Se ne mondjatok rosszat annak, aki nektek rosszat mond. Ellenkezőleg áldással viszonozzátok a rosszat. Hiszen Isten erre hívott el benneteket, és így kapjátok meg az ő áldását, ahogyan az írás is mondja, és itt már ugye be is idézi a 31. Zsoltárt, aki szereti az életét és jó napokat akar látni, az ne mondjon semmi gonoszságot, se ne hazudjon, forduljon el a gonosztól, és tegyen jót, keresse a békességet, és őrizze meg. Mert az Úr figyeli az igaz embereket, és meghallgatja imádságokat, de szembeszáll azokkal, akik gonoszságot művelnek. Mit akar ezzel tehát mondani? Bár ez a sértés, ez a bántás, ez az üldözés arra indítana téged, hogy igazságot szerez magadnak, mondj le erről, bízz az Úrban, higgy az Úrban, mert ha te mondasz gonoszságot, és gonosz módjára viselkedsz, akkor Isten nem személyválogató. Téged ebben ugyanúgy meg fog ítélni, mint a gonoszokat, akik ezt teszik és ezt csinálják, hanem te maradj meg, keresd a békességet, tedd a jót, ne engedd ugye a gonoszt, ne gonosszal, hanem jóval győzd meg, hogy le ne győzettessél a gonosztól, te magad gonosszá ne váljál. És az Úr figyeli az igaz embereket, és meghallgatja a kiáltásokat, az imájukat, ez az ígéret. Ugyan ki bánt veletek, ki fog bántani benneteket, ha igazán a jóra törekedtek? De ha jót tesztek, és mégis szenvednetekkel, akkor is örüljetek, ugye ez a 8. boldogmondás, tehát ne féljetek tőlük, és ne hagyjátok magatokat megijeszteni. Lehet, hogy jót teszek, mondja 17, és igazságosan éltek, mégis szenvednetek kell. De ha Istennek ez az akarata, ez még mindig sokkal jobb, mintha valami rosszat tesztek, és amiatt szenvedtek. Hiszen maga Krisztus is meghalt egyszer a bűnök miatt, az ártatlan halt meg a bűnösökért, hogy Istenhez vezessen benneteket. Testileg ugyan meghalt, de a szellem, a Szent Szellem életre keltette. Aztán folytatja a gondolatot még a 4. részben is, és azt mondja, most a hitetlenek csodálkozva nézik, hogy már nem folytatjátok velük együtt ezt a romlott és vad életmódot, és emiatt gonosz dolgokat mondanak rólatok. Hát ők szeretnék, hogy mi is ugyanolyanok legyünk, és ezért minden gonoszságot mondanak rólatok. Aztán ugye a 12. verstől, 4. rész 12. verstől azt mondja, kedves barátaim, ne érjenek benneteket meglepetésként ezek a mostani szenvedések. Ezeknek az a célja, hogy kipróbálják a hiteteket. Ne gondoljátok, hogy valami szokatlan dolog történik veletek. Miért? Mert jön az ördög, és próbára teszi a hiteteket. Azt mondtátok, hogy hiszek Krisztusban, az ördögödnek csípi a szemét, jön és mond mindenfélét rólatok, hogy most még hisztek-e. Még most is hiszel-e. Képes vagy-e fölül emelkedni a látszaton és a történéseket. Inkább örüljetek, hogy részt vehettek Krisztus szenvedéseiben. Így aztán teljes szívvel örülhettek akkor is, amikor dicsősége megjelenik. Az emberek azért bántanak titeket, mert Krisztust követitek, akkor boldogok és áldottak vagytok, mert Isten szelleme, a dicsőség szelleme megnyugszik rajtatok. Közületek senki se szenvedjen, amiatt, hogy gyilkos, tolvaj, bűnöző, vagy akár más dolgába avatkozik. Ezek főbejáró bűnök, tehát itt nyilván Péter olyanokhoz beszél, akiket börtönbe vetettek azért, mert hogy Krisztus követői voltak. De ha azért szenved, mert keresztény, akkor ne szégyelje, hanem adjon hálát Istennek, hogy Krisztus nevét viselheti. Miként az apostolok is ezt tették. Tehát talán a legbővebben tényleg ez a 8. parancsolat van kifejtve, és mondhatjuk azt, hogyha jön valaki és azt mondja, hogy a munkatársad, főnököd, barátod, rokonod, boldog ősöd, bárki, rosszat mond rólad amiatt, hogy te keresztény vagy, akkor ne háborodj fel, hanem örülj és örvendezz, és mondd azt, hogy ez egy nagyon jó ember, most nekem olyan kincseket gyűjtött a mennyekben, hordja most, ahogy beszél, még hát, ha még mond csúnyábbakat is, hordja be az én mennyei kamrámba. Örüljetek és örvendezzek, hogy ti jutalmatok bőséges a mennyekben. Most ha erre gondolsz, mindjárt nem fogsz ráharagudni. Mert azt mondom, ez jót tett velem ez az ember, én is valami jót kifutálom, jót tehetnék. Igaz? De valóban ez érettség kell, mert ezek először megsértenek, megsebeznek, karcolják a hiúságunkat, a jó emberünket.
de ha ezen túl tudunk jutni, akkor úgy tudjuk látni ezeket a sértéseket, lehetőséget arra, hogy Isten megáldjon bennünket, és megnyugodjon rajtunk a dicsőség szellem, és azt tudjuk mondani, két eset lehetséges. A eset tényleg igaza van. Van ebben valami, amit ő mond. Előfordulhat, hogy az ember ugye hajlamos az öncsalásra, és másként látja magát. A másik eset nincs igaza, hanem csak azért mondja ezt, mert a kis ördög, vagy a nagy ördög piszkálja őt, belülről csípi a szemét. Akkor viszont ez a szerencsés eset áll fönt, hogy viszont Isten fog bizonyítani, és megnyugszik rajtunk a dicsőségnek a szelleme, és hogy azt mondja, fomborkodik a gonosz, és a fogát csikorgatja a gonosz ellen, de az Úr kineveti és megszégyeníti őt. Tehát mit fog történni, hogy ő azt mondja, hogy ez lesz, meg az lesz, így fogsz a földbe állni, így fogsz megszégyenülni, ilyen csúnya vége lesz, olyan csúnya vége lesz, meg így lesz, meg úgy lesz, meg majd meglátod, és Isten szelleme pedig rátszáll, a dicsőség szelleme megnyugszik rajta, Isten bizonyít, nem te melletted, hanem amellett, hogy az övé vagy, és akkor ezek az embereknek pedig megnémulnak, és megszégyenülnek, és úgy fognak ott állni, mint hamis proféták, és az emberek tudni fogják, hogy nagyon van, ezeknek a beszéde ennyit ér. Ez az ígéret. És mindenképpen, ha rágalmaznak benneteket, csak jót tesznek veletek. Vagy igazat mondanak, és akkor lehetőséget adnak a megtérésre, a megváltozásra, vagy hazudnak, és akkor igen-igen jót tesznek veletek, extra áldásokban részesítenek benneteket Istent. Imádkozzunk, Atyám, Fiam.